Életvidám, impulzív, színes egyéniség Kádár Anna Mária. Azon erdélyi magyar szakemberek közé tartozik, akinek Magyarországon is széles körben ismert a neve. Egy olyan névez, amely szorosan összefonódik első könyvének címével, a mesepszichológiával. A kötet és Anna Mari előadásainak számtalan nyilvános megjelenésének hatására minden bizonnyal sok magyar háztartásban értették meg a meséléssel összekötött nevelés és általában a pozitív gondolkodásmód előnyeit. Van egy magyar internetes idézetgyűjtemény, amely a híres emberektől származó, megfontolandó gondolatokat listázza. Ebben jelenleg 17 Kádár Anna Mária idézet található. Hatalmas felelősség ez, de nem tűnik úgy, hogy ennek súlya nagyon lenyomná a vállát. Sőt, amikor vele beszélünk, könnyűnek, gondtalannak tűnik, még a határidőktől sűrű, vagy akár a gyásszal terhelt élet is. Biológiai értelemben véve nem lehetett saját gyereke, mégis egy nagy, boldog családtagja. Mindenről és ennél többről is mesélt a Liget arcélsorozat legújabb alanya, akivel a Marosvásárhelyi várban ültünk le egy meleg nyári délután. Az első kérdésem az, hogy pszichológus a szakmád, és ez nem jár egyenesen arányosan a hírnévvel. Veled mégis ez történt. Azon erdélyi magyar pszichológusok egyetlen vagy gyakorlatilag, akinek széles körben ismerik a nevét. Hogy történt ez? Hát nem is tudom, ez szerintem egy nagyon hosszú mese, nagyon sokfele visszanyúlnak a szálak. Talán az első része oda, amikor befejeztem az egyetemet, és végül is még nem államvizsgáztam, és már sikerült a doktorira a felvételim. És ugye a munka mellett elkezdtem párhuzamosan tanulni, képződni. Egyetem után még 10 évet tanultam tovább, és elkezdtem feljárni hetente Budapestre. A vendégmunkásokkal, meg mindenkikkel, akik ugye a buszon voltak, amikor még 20 órát kellett menni Pestre, és még nem tudom, 3 órát ültél a határnál, és akkor kipakolták a bőröndödet, meg visszapakoltál, meg tehát hogy így visszagondolva azért nem volt az egy egyszerű időszak. És akkor valahol ott kezdődött, hogy az eltére jártam, és elkezdtem megismerni embereket. Egyiken keresztül a másikon keresztül a harmadikat. Aztán utána, miután lejárt a doktori képzés, akkor rájöttem, hogy hogy ne legyen diákigazolványom, az nekem egy nagyon rossz dolog. Tehát, hogy azért még fél lábbal valahogy a diák életbe akartam maradni. Akkor utána nekifogtam a munkahelyszervező pszichológus szakképzésnek, akkor azt is elvégeztem, akkor közben jártam a Mesterire, Bukarestbe. Tehát, hogy nagyon sok helyen megfordultam, és nagyon sok embert megismertem közben. És mindig egy nagyon nagy álom volt, hogy az akkori mesterkurzus, a mostani nyitott akadémiának az előadóit egyszer elhívjam Marosvásárhelyre, és ez egy nagyon sokáig dédelgetett álom volt, ez volt az egyik álom, a másik álom pedig az volt, hogy egyszer én majd fogok írni egy könyvet, és emlékszem, még mikor a Szapiencián tanítottam, a saját kolléganőim is röhögték, akkor Bridget Jonesnak hívtak, mert ugye velem mindenféle dolog megtörtént, hogy na Bridget, szállj le a földre, és na persze, mert a könyvet fogsz írni, és persze, mert meséket fogsz írni, de az úgy mindig ott volt velem ez akár gyerekkori vágyként is lehet nevezni ezt az egészet. És hát nem is tudom, egyszer egy újévi fogadalom kapcsán, talán 2005-ben írtam egy levelet az akkori mesterkurzus szervezőjének, hogy mi lenne, hogyha eljönnének Marosvásárhelyre, és válaszoltak, hogy hát igen, egyszer majd eljönnek, megnézik, hogy milyen a helyszín, és majd utána tárgyalhatunk. Eljöttek, és akkor lényegében innen kezdődött ez a történet, hogy ugye elhozták az előadókat, utána pedig pár évre rá, ugye amikor elkezdtünk beszélgetni, meg összebarátkoztunk, megnéztek, hogy mivel foglalkozom, és Gutman Bea, végül is a mostani Kulcsuk kiadónak a szerkesztője, ő vetette fel azt az ötletet, hogy jó lenne, hogyha írnék egy könyvet mesékről, legyen ez egy ilyen dupla fenekű bőrönd, hogy egyik részében legyen elmélet, a másik részében pedig legyenek mesék. Ez a mesepszichológia, ez úgymond a te területed? Ez a fogalom, ez hozzád kapcsolódik már?
Igen, hát ugye én már az egyetem előtt, még amikor tanítóképzős diák voltam, akkor kapcsolódtam be Pletrita kutatócsoportjába, ami lényegében egy helyesírási felmérés volt, és ott ugye gyerekek által írt meséket kezdtem el elemezni, azzal aztán elmentem a tudományos diákköri konferenciákra, és valahogy ebből hát végülis ebből a hatalmas kutatási anyagból nőtt ki aztán ugye a doktori disszertációmnak is a témája, és lényegében itt kapcsolódott össze a gyerekek által írt mese, meg a történet, meg az életmese azzal, ami végül is végigkísért az egész életemet, ez a népmeséknek a szeretete. Tehát, hogy én mindig valahogy így a mesék körül forgolottam már nagyon-nagyon régóta. De a mesepszichológia, igen, tehát hogy most már így az érdekes, hogy amikor így bemutatnak konferencián vagy bárhol, akkor azt is mondják, hogy Kádár Anna Mária mesepszichológus, tehát így vagyok a mesepszichológus, és ez végül is jól esik. Ez egy szakma, be kell írni. Igen, tehát hogy végül is, ha belegondolunk, akkor tényleg ez a közös szála az összes tevékenységben, amit végzek, mert ugye az egyetemen mesélek a diákoknak, a tréningeken szintén mesélek, illetve történeteket hallgatok, terapeutaként szintén történeteket rakok össze, szedek szét, gyerekek mesét hallgatom, meséket mesélek, tehát hogy a mese az tényleg egy ilyen jó közös meghatározása az összes dolognak, amit végzek. Gyerekkorodban is ilyen mesecentrikus voltál, erre emlékszel? Hát arra emlékszem, hogy édesanyám milyen sokat mesélt nekem, és bár ugye 3 éves kor előtti emlékeink nincsenek, mégis erre tisztán visszaemlékszem, hogy 3 évig ugye nagymamáméknál laktunk, és emlékszem arra a falvédőre, ami nagymamáméknak az ágya mellett volt, és hogy amikor anyukám mesélt nekem, akkor mindig azt a falvédőt néztem, ami akkor gyönyörűnek tűnt, de ma már persze ilyen elég gicses, hogyha így ránézek, hogy egy naplementében egy szarvas iszik egy patakból, de hát nekem az jelentette ugye a világ mindenség közepét, hogy végül is azt a falvédőt néztem mindig, amikor elkezdtem a belső képeket alkotni. Tehát, hogy ugye megelevenedett a szemem előtt az a történet, az a mese, amit édesanyám mesélt, és valahogy mindig is benne maradtam ebben a mesevilágban szerintem. Tehát, hogy valahogy ott kezdtem el megálmodni ezeket az égig érő álmokat, meg jöttek ezek a nagy világ megváltó gondolataim, és olyan, tehát végülis az volt az érdekes, hogy ezekben soha nem kételkedtem. Tehát, hogy mindig volt a szívemben egy erős vágy dolgok, események iránt, és valahogy a külső kudarcok azok soha nem tántorítottak meg, mert tudtam, hogy az égig érő fa teteje az ott van, vagy ott lesz valamikor. Jó, egy kicsit sokat kell menni odáig, de az majd a végén ott lesz. Igen, ez az optimizmus, ez annyira jellemző rád. Gondolod, hogy ennyi elég, hogy úgy látjuk a világot, csak olyan is lesz? Nem. Én nem hiszek ebbe a hurra optimizmusba, hogy akkor most minden szép és jó, és ugyanúgy látom, hogy a világban igenis vannak olyan dolgok, amiket nem tudok, vagy nem lehet megváltoztatni, és nem azt mondom, hogy ez nem lesz szomorúvá időnként, de viszont felismertem azt, hogy igazából van az a mandika közmondás, hogy sok kicsi ember, sok kicsi helyen, hogyha sok apró dolgot megtesz, akkor megváltoztatja a világ arcát. Én ebben hiszek az alulról jövő változásban. Tehát nem, hogy majd aztán egyszer egy oktatási miniszter megváltoztatja a tantervet, és aztán majd minden jó lesz, hanem abban hiszek, hogy az a pedagógus, aki bemegy az osztályban, ő maga a kis változásnak az elindítő, és hogyha ezek a kis változások megtörténnek, akkor igazából ebből lesz egy nagy dolog, és én tehát ez az én optimizmusom, hogy hiszek abban, hogy egy ember is a maga módján, abban a kicsi dologban, amit ő megtesz, az változást tud hozni annak az egy gyereknek az életében, vagy a 2-nek, vagy a 3-nak, ki mennyit tud bevállalni a saját életében. Az érzelmi intelligencia kapcsán nagyon sokan úgy tartják, hogy a férfiak egy kicsit érzelmi intelligencia deficitben szenvednek. Neked mi erről a véleményed? Hát nem mondanám azt, hogy deficitben, másként zajlik ugye az érzelem kifejezés, akár a neveltetésük során, akár már csak maga a mondat megformálások, amikor például egy férfi én közlésbe kell beszélni, amikor tréningeken is beszélek erről, így néznek, mint egy ufót, hogy akkor én most mit akarok nekik mondani, hogy engem zavar, hogy te nem viszed le a szemetet, mert ez megakadályoz engem a konyhai munkálataimban, és szeretném, hogy a jövőben jobban odafigyelnél erre. Tehát, hogy ez egy annyira bonyolult mondat ugye az elején, hogy én plusz érzés, plusz mi váltotta ki az érzés, plusz mi ennek a következmény, és mit szeretnék a jövőbe. Sokkal gyakrabbak az ilyen te közlések, hogy te szemét nem viszed le a szemetet. Szerintem mindig jó, hogyha
foglalkozunk ezekkel a kérdésekkel is. Persze én az érzelmi intelligenciát nem úgy képzelem el, hogy ülünk a nagyszobában a perzsaszőnyegen, és akkor érzelmi intelligencia fejlesztő gyakorlatokat végzünk, hanem igazából ez kapcsolatokban, a mindennapi élethelyzetekben fejlődik a legjobban. Az természetesen jó, hogyha valaki kap egy visszajelzést arról, hogy egyáltalán hol tart. Például tréningeken el szoktam végeztetni a résztvevőkkel ezt a 15 faktoros érzelmi intelligencia tesztet, ami egyrészt visszajelzést ad arról, hogy állok a saját magamhoz fűződő érzelmi viszonyulással, a másokhoz fűződő érzelmi viszonyulásom, hogyan alkalmazkodom a valósághoz, milyen a stresszkezelésem, impulzivitás kontrollom, mennyire tudom szabályozni az érzéseimet, és akkor mindenki be tudja kalibrálni, hogy körülbelül melyek azok a területek, amelyeket érdemes fejleszteni, aztán, hogy ő kezd ezzel valamit, vagy nem, ez már az ő története. De most már azt látom, hogy akár a céges tréningek szintjén most már nem csak az ilyen nagyon klasszikus, ilyen készségfejlesztő tréningek korát éljük, hogy most sales technikák, vagy konfliktus kezelési technikák, hanem igenis fontos az, hogy a csoportban milyen hangulat van, mennyire vagyunk empatikusak egymással szemben, mennyire ápoljuk az interpersonális kapcsolatainkat, tehát hogy ez is egy lényeges dolog. Azt látom, hogy igazából a családban fejlődik, tehát a párkapcsolatban, illetve a gyerekkel való kapcsolatban fejlődik ez a leginkább. Ugye egy apuka, akinek van egy lánya, hát az egy nagyon jó érzelmi intelligencia fejlesztő tényező, így nagyon sok évre előre. Akkor tehát pszichológus vagy, egyetemi tanár, most térsz vissza ugye az egyetemi padok elé, nem közé, hanem elé, közben tévés műsort vezetsz, meg könyvet írsz, mondtad, hogy azt 4 óráig, akár hajnalban. Hogy fér bele minden ennyi időbe, egy 24 órába, és mikor jut idő a magánéletre? Hát nagyon szerencsés vagyok abból a szempontból, hogy amikor ugye egy kicsit felgyorsult az élet körülöttünk, és jött a rengeteg előadásfelkérés, meg ugye sokat kellett utazni, akkor családilag eldöntöttük egy ilyen nagy családi kupaktanács után, hogy a gyerekekkel és így együtt ezt az egész programot nem fogjuk tudni úgy csinálni, hogy ez mindenkinek jó legyen. És akkor született meg az az elhatározás, hogy a férjem átjön a mi cégünkhöz dolgozni, úgyhogy most már nem csak férként, hanem akár ügyvezető igazgatóként, meg adminisztrátorként, meg mindenféle szempontból jelen van, és ezt csak is úgy tudtok megoldani, hogy rugalmas szereposztást vállaltunk, tehát hogy mindenki csinál mindent. Tehát, hogy aki tud, pelenkázik, vezet, könyvet árul, tehát hogy mindent csinálunk, és ez így teljesen jó abból a szempontból, hogy rengeteget utaztunk, gyerekek világot láttak, ugye előadások után mindig játszóterekre szoktunk menni, tehát hogy valahogy össze tudtuk kombinálni azt, hogy a munka meg a minőségi idő az ott legyen az életünkben. Jó, persze ez is nyüggel is jár, mert bepakolni, kipakolni, ugye szervezni, odaérni, nem egyszerű dolog, de most már valahogy jó pár éve így belerázottunk. De kell ehhez egy ilyen vállalkozó férj is, aki azt mondja, hogy akkor én háttérbe szorulok, intézem a dolgokat, és te vagy, aki most dolgozol. Igen, tehát igazából mind a ketten dolgozunk, csak másféle munkát vállalunk, tehát hogy az biztos, hogy én vagyok inkább reflektorfényben, ő nem is igazán szereti ezt a fajta nyilvános szereplést, ő tényleg az a fajta biztos bázis, vagy az a háttérember, akire mindig is számíthattam, tehát hogy nélküle biztos nem tartanék itt, ahol vagyok, tehát hogy mindenben segített. Az a jó, hogy nem csak így kívülállóként, hanem tényleg társként is ott van, hogy ugye ő hallgatja meg először a meséket, hogyha van valamilyen szöveg, vagy bármi, vagy előadást tartok, ő a legszigorúbb kritikusom, hogy ez most jó volt, most nem volt jó, mi volt velem, azt miért nem mondtam el, ismeri az összes elméletet, tudja ezeket, mind tudja kívülről. De hát, hogy igazából akár szakértőként is lehetne mellettem, mert igazából nagyon sokat tájékozódott a témában. Igen, tehát hogy eljött vele, mindent végighallgatott, konferenciát, családterápiától kezdve mindenhol ott volt. Kívülállóként amúgy úgy látom, hogy egy ilyen példás kapcsolatotok van. Mi a titka ennek szerinted? Főleg azt látom, hogy minden mellett jut idő a romantikus percekre is. Mi a titkotok? Hogy oldjátok meg?
Hát igazából szerintem végigmentünk a párkapcsolati fejlődésnek az összes szakaszán, tehát hogy nem volt, tehát hogy igazából szerintem egy párkapcsolat sem olyan, hogy csak harmónia és a nagy romantika, hanem igazából két nagyon kemény dió vagyunk, két nagyon erős egyéniség, és rengeteget harcoltunk, vitáztunk, veszekedtünk, külön is voltunk akár egy fél évet, 22 éve vagyunk most már lassan, 18 éves születésnapomtól már vele vagyok, és igazából egy nagyon viharos kapcsolat volt ez az elején, ez a se veled, se nélküled, akkor egyik se hagyott a magáéból, és nagyon szépen alakult ez az egész, hogy valahogy egymáshoz csiszolódtunk, tehát hogy mind a kettőnkben megvolt az, ami a másikban hiányzott, tehát hogy benne ez a szabálykövetés, a rendszeresség, tehát ez a fajta határtartás bennem, meg ez a határtalanság, meg menjünk világgá, mert lépjünk ki a komfortzónából, tehát hogy igazából ő mondta azt, hogy amit engem megismert, lőttek az ő nyugodt életének, de hogy igazából megszerette ezt az egészet, és hogy jó neki, meg nekem is jó az, hogy valaki összerendezi körülöttem a dolgokat, meg úgy ügyel, meg ott van, meg jelen van, és hát ugye úgy kezdtünk neki ennek a házasságnak, hogy ő nem fog mosogatni, a férfi az férfi, és ő ezt nem fogja csinálni, és azt nem fogja csinálni, és utána elkezdett mindent így magától csinálni, senki nem kérte, vagy kényszerítette erre rá, ugye, tehát két lánygyerek mellett ugyanúgy átpelenkázza őket, vagy ugyanúgy mesét olvas, vagy pont a tegnap hallgattam, fent voltam, egy dolgozatot kellett gyorsan kijavítanom, és hallottam, hogy csorog a víz, hogy mosogat, és közben a jégvarázsnak a dallamát fütyörészi, mert közben kellett hercegnőzzen a lányával. Tehát, hogy ezt szeretem benne, hogy bármikor kapható egy jó mókára, hogy valahogy hogy nem az a nagyon komoly felnőtt, aki most, mit tudom én, mindig csak azt csinálja, amit kell, hanem időnként bele lehet vinni a hülyességekbe is. De nem volt könnyű összecsiszolódás, de tehát, hogy pont azt látom, hogy általában azok a kapcsolatok maradnak meg szilárdan, ahol ez a veszekedés is megvan. Tehát ez egy nagy illúzió, hogy együtt vagyunk, és akkor nagy romantika, nem, egy párkapcsolatban össze kell csiszolódni, és ez egy nagyon jó dolog, hogyha vannak konfliktusok. Tehát, hogy pont az a gond, amikor nincsenek konfliktusok egy kapcsolatban, akkor igazából nincs elköteleződés sem. Mennyire vagy példás háziasszony? Ja, hát pont ezt meséltem neked, hogy hát igaz, jaj, hát tehát, hogy most nem tudom, hogy mihez viszonyítsunk, mert igazából én azt szoktam elmondani magamról, hogy nagyon jól főzök, csak ritkán. Tehát, hogy ez sokkal jobb verzió, mint hogy gyakran főznék, de rosszul. Tehát, hogy én igazából ilyen hullámvölgyekben működöm. Most ugye ott vannak édesanyámék mellettünk, tehát, hogy édesanyám az, aki ebédet főz, és együtt eszünk, tehát, hogy ezt a részt, ezt ő vállalta át. De viszont én imádom a főzést, csak hogy ritkán van, úgymond olyan lehetőségem, hogy azt tényleg úgy tegyem, ahogy én szeretném, hogy akkor elmegyek, és akkor kiválogatom a dolgokat, és akkor elkészítem, és akkor dekoráció és teríték, és akkor mindig úgy van egy kicsit, hogy én ilyen ünnepnapi háziasszony vagyok, tehát én nagyon szeretem a vendégeket, meg hogy ilyen jövésmenés legyen a lakásba, meg... És akkor te is alkotsz meg mindent? Igen, olyankor igen, de aztán akkor tényleg akkor átesem szerintem a ló másik oldalára, mert akkor tehát például vegyünk egy karácsonyi alkalmat, ugye karácsonykor mindig nálunk van a család, és akkor kezdve attól, hogy megvan, hogy mi a karácsonynak a színe, piros vagy lila, vagy narancs, vagy ezüst, vagy mit tudom én, bármi, akkor ugyanolyan színbe jön a teljes család, és akkor a teljes dekoráció olyan, és akkor a karácsonyfának az utolsó mozzanatot talál a csomagolópapír színével, és a szalvetta, és a szalvettagyűrű, és a minden. És akkor tényleg erre képes vagyok akár egy hónapon át készülődni, és az annyira izgalomba tart. Tehát én például, hogyha még egy szakmát választanak, akkor biztos ilyen belső designer, vagy ilyen dekoratőr, vagy valami ilyesmikkel foglalkoznék, mert ezt nagyon-nagyon szeretem, átrendezni a lakást. Tehát például nálunk minden évszakban leszoktam cserélni mindent, de a sötétítőtől kezdve az ágytakaró. Tehát az például nekem egy ilyen nagyon jó ritus, hogy akkor átöltöztetem a lakást más színben, olyan, mintha a lelkem is rákészülne akár arra az évszakra is. Na, hát, azt hogy éred el, hogy ezeken az alkalmakon például a férjed és édesapád is mondjuk beöltözött pöttyösbe, csíkosba, lilába? Nem tudom, valahogy partnerek ebben az egészben. A 80 éves dédnőmamám is beöltözött. Mikor azt mondtam, mama, most lila karácsony van, ő is képes volt elmenni és lila blúzot venni, tehát hogy nagyon jó partnerek, sőt, nagyon sokszor azt is csináljuk, hogy akkor van egyforma ruha szettünk, mint a nagymamának és sogornőmnek is, nekem is, a lányoknak is, és ez egy olyan jó játék, mert egy kicsit ugye azt jelenti.
Tehát ugye nálunk, hogy örökbefogadottak a gyerekek, egy kicsit valahogy olyan, mint hogy ez szimbolikusan is kifejezni, hogy a sok különböző történet mégis valahogy egymáshoz kapcsolódik, és hogy egyek vagyunk akár ebben is. Tehát, hogy ez most nem azt jelenti, hogy folyamatosan mindig egyféle ruhában járunk, de hogy ez is egy szerintem, igen, vannak alkalmak, amikor összeöltözünk, igen. De a nagy család is, amikor igen. Például, amikor retroparti van, akkor mindenki felöltözik pöttyösbe, és ez valahogy nem is kérdés, hogy ez miért kell, hanem a jó buli, és akkor mindenki ugye lázban van és izgalomban, hogy na, akkor most pöttyösbe valót honnan szerezzen, és akkor ugye készülődünk. Tehát, hogy nálunk a családban ugye az ünnep az mindig egy nagyon fontos dolog. Tehát tényleg az ünnep az mindig más volt, és akkor megadtuk a módját a dolgoknak. Tehát én tényleg gyerekkoromtól kezdve ezt tanultam, hogy amikor az én születésnapom volt, hát akkor én tényleg a királynő voltam otthon, és hogy akkor minden arról a napról szólt, és olyan jó volt, hogy a hétköznapok elkülönültek az ünnepnapoktól, hogy megvolt mindennek a rendje, a szertartása, és hogy valahogy ez például egy nagyon biztos kapaszkodópont egy gyereknek az életében, hogy tudja, hogy a mi családunkban ezt mi így szoktuk. Az nem azt jelenti, hogy most minden család így kell tegye, sőt van, akinek ez borzasztónak tűnik, hogy hol lehet tárolni azt a sok, de azt mindig megkérdik, hogy hol tárolom azt a sok dekor, de hát arra is van. Na például ezekre a férjem tökéletes rendszereket talált ki, a fülbevalóimnak, a nyakláncainak megvan szín szerint, hogy vannak felaggatva, tehát hogy... Hány fülbevalód van? 350 volt utoljára, amikor megszámoltam. Pár! Nyaklánc is gondolom volt ennyi, de most már idén nem számolgatom, mert... Csak a férjed rendszerezte? A férjem elkészített a rendszerező... Hát ezeket a kis fogasokat, amire szépen felaggattam szín szerint, mert az mindig egy nagy probléma volt, hogy akkor reggel felébredtem, és mit tudom, hogyha a türkiszkékbe akartam menni, akkor az egy dolog, a ruhát elővettem, de akkor találjam meg a két pár fülbevalót és a nyakláncot, meg az nem tudtam hol van, és akkor most színek szerint van türkiszkék sor, van gyöngyös fülbevaló, van ilyen, meg olyan, és akkor a rendszerekben van. Például ez az ő érdem a fürdőszobba körbe, ki van építve a rendszer. És ez így teljesen jól működik. És hogy jött ki be a napraforgó? Az például igen. A blogodnak a címe is az, de téged jellemez ez a... Igen, tehát valahogy nekem a napraforgó ez az életvidámságnak a szimbóluma, meg akár az erőforrásoké is, hogy a napraforgó ugye a nap fele fordulva begyűjti tehát végülis a fejlődéséhez szükséges tényezőket, és ugye ez a napfele forgás az mindig azt jelenti, hogy megkeresni akár a pozitív dolgokat, vagy az erőforrásokat az életemben, meg a magok. Tehát az nekem nagyon, tehát az a Fibonacci spirál, ugye, ami benne van a napraforgó, meg a mag, hogy minden magban, lényegében a pedagógusi pályám során is ezt tartom nagyon fontosnak, hogy mindenki a maga során azt a kicsi magot, hogyha tovább tudja adni, akkor abból kitermelődik még egy napraforgó, még egy napraforgó, még egy napraforgó. Tehát, hogy továbbadni azt, amit te is tudsz, vagy kaptál, vagy elsajátítottál, és ez lehet akár a szertartások, a ritusok, a családi hagyományok, az ismeret, a tudás, a készség, bármi, történet, bármi lehet. Úgyhogy sok mindenre jó ez a napraforgó, meg amúgy szép, tehát, hogy jaj, hát most mire teljesült egy, szerintem nem tudom hány évtizedes álmom, hogy mindig úgy álmodtam meg a lakást, hogy van egy ablak, ahol egy hatalmas napraforgó van, és most, hogy kicseréltük az ablakokat a lakásra, végre ilyen vitrál üvegből, darabokból össze van rakva egy hatalmas napraforgó, úgyhogy én minden nap arra ébredek, hogy lemegyek a nappaliba, és amikor megiszom a kávét, akkor a napsugár besüt, és úgy bearanyozza ezt az egész lakást, és fú, hát ez nagyon jó. Mindig is ezt a képet így láttam magam előtt, és most ott van. Igen. De jó. Van két gyönyörű lányod. Köztudott rólad, hogy a szívedben születtek. Hogyan jutottatok? Gondolom, hogy ez egy hosszú út volt. Hogyan jutottatok el erre a döntésre, hogy örökbe fogadtok? Hogy történt ez? Hát ez tényleg egy nagyon hosszú utazás volt, mert a férjem eleinte hallani sem akart róla, tehát ő el is mondta, hogy ő más gyerekét nem neveli, tehát ez legyen tiszta és világos, tehát hogyha lesz nekünk gyerekünk jó, ha nem, akkor örökbefogadás szóba sem jöhet, mert
mert valahogy az én gondolataim, a vágyaimban már ez régóta ott van, sőt, akár mondhatom, hogy egy ilyen gyerekkori ábránd is, hogy nekem majd, lehet, hogy ez ilyen romantikus, nem tudom, milyen képzet, hogy nekem majd a saját gyerekem mellett lesz örökbefogadott gyerekem is, és valahogy a szívem mélyén mindig tudtam, hogy egyszer lesznek gyerekeim, tehát hogy soha nem tudtam elkeseredni teljesen, hogy jaj, hát akkor ez most nekem nem adatik meg, mert mindig ott volt, a belső képeimben láttam a gyereket, aki ott lesz az én kezemben, és ez egy hosszú út volt, tehát 11 néhány év, ugye, amikor próbálkoztunk mindenféle úton, és igazából ez egy hatalmas, hát igazából tragédiával kezdődött az egész, mert amikor ugye elhatároztam azt, hogy lecsendesítek mindent az életembe, és akkor végre megállok, és nem utazok, és megvettem egy festővásznat, és ilyen képek voltak a fejemben, hogy fogok ülni a kertben, és napraforgót fogok festegetni egy vászonra, meg zenét fogok hallgatni, meg relaxálok, és hogy milyen ideális állapot lesz, és akkor elmegyünk a beültetésre, és akkor minden körülmény meg lesz adatva, hogy akkor ezek a gyerekek megfogjanak, és ez így is történt, csak épp azt nem számoltuk bele, hogy amikor ez a döntés megszületett, és elkezdtük ezt az egész folyamatot, akkor hirtelen meghalt anyósom, és rá 6 hétre meghalt apusom, és valahogy ez az egész folyamat a kettő közé esett, és a 2 temetés után végül is elveszítettem, tehát 3-as ikerterhesség volt, és 8 hetesen elveszítettem, és akkor hát szerintem ez 2013. augusztusában volt, na az volt így a verem mélyén levés állapota, tehát hogy azt hiszem, hogy soha annyira mélyen nem voltam. És azért is voltam mélyen, mert igazából nem tudtuk a férjemet támogatni egymást. Ő el volt a saját veszteségével, és én el voltam az én saját veszteségemmel. Tehát, hogy mind a ketten végig dupla veszteségben voltunk, és hogy egyszerűen nem tudom, tehát hogy ültünk egymás mellett, és egyszerűen nem tudtunk mit kezdeni a helyzettel. Sem én vele, se ő velem, és mindenki, tehát hogy teljesen ki voltunk ürülve érzelem. Tehát annyira nem tudom, ez akkor tényleg olyan csalódás volt, hogy de hát megfogantak, és ott volt, és minden stimmel, és minden összejött, és minden rendben volt, és hogy valahogy úgy éreztem, hogy én ezt megérdemeltem volna most, ezt a 3 gyereket, főleg úgy, hogy még 2 családtagot el is veszítettünk, és akkor ugye van az a mondás, hogy amikor a családból elmennek, akkor mindig jön valaki új, és ez miért történt, és ez miért annyira igazságtalan. És valahogy úgy léptünk túl ezen az egészen, hogy akkor azt mondtam, hogy de figyelj, tehát hogy próbáljunk arra koncentrálni, amink van. Tehát jó, hogy egy csomó mindent elveszítettünk, de nézd meg, van 17 keresztgyerekünk, tehát igazából hogy is van már, nem tudom, 11, és utána ott vannak ugye a testvérek, és most nyáron itthon van majdnem mindenki. És mi lenne, hogyha szerveznénk egy keresztgyerek találkozót? És augusztusban volt ez a keresztgyerek találkozó, és akkor felálltunk így nagyság szerint, ugye az egyik keresztfiam 2 méteres, másik keresztányom pedig pont akkor született, szerintem milyen 3 hónapos, és akkor végig is megünnepeltük azt, ami van, és akkor született meg pont Lilla. Tehát mi nem tudtuk persze, hogy akkor születik ő, és végig szeptember 30-án a Magyar Népmese napján került be a mi életünkbe, és végülis akkor a keresztgyerek találkozó után mondta a férjem, hogy na akkor kész. Tehát, hogy most úgy érzi, hogy ez az egész dolog átfordult benne, és hogy teljesen nyitott akár ebbe az irányba, és hogy fogadjunk örökbe gyereket. És nem hogy kellett akkor győzködni? Nem, tehát végülis ezt ő mondta. Tehát akkor ő kimondta, és szerintem tehát ezek a veszteségek kellettek ahhoz, hogy valahogy megforduljon benne is ez az egész dolog, és onnan majd minden alakult magától. Nem akartatok még egy beültetést, vagy még nem, tehát azt eldöntöttük már akkor, hogy nem. Tehát, hogy valószínű pont azért, mert ez annyira összekapcsolódott a veszteségi élményekkel, hogy a temetőből mentünk a központba, hogy valahogy a vesztesség nagyon rányomta a bélyegét erre az egészre, és hogy tudtam, hogy ez most valamiért most nem voltam akkor felkészülve arra, hogy még egyszer nekivágjak, és még egyszer végigcsináljam. De hogy Lillával meg Zsolnával végül is 2 olyan gyereket kaptunk, hogy remélni sem tudtam volna szebbet és jobbat és tökéletesebbet. Zsolna ugye családi elhelyezésben van nálunk, tehát az ő története kicsit más, de abban a percben, amikor ugye bekerült a mi életünkbe, akkor én ránéztem, és tényleg, tehát olyan volt, mint egy kicsi Moncsics, nagy barna hajával, nagy barna szemeivel. Mondják, és én is látom, hogy még egy
még hasonlít. Igen, és hogy ő volt az a gyerek, akit mindig láttam az álmaimban, ez érdekes, hogy Liát, még megnéztem, hogy kék szemű, szőkehajú, tehát végül nagyon szép és nagyon édes volt, csak hogy nem talált azzal a belső képpel, amit én elképzeltem, és amikor megérkezett Zsolna az életünkbe, akkor mondtam, neki ez az a gyerek, pont ez, és az érdekes, hogy előkerestem az egyéves fotómat, és egymás mellé tévedt, hát hogy tényleg olyan, mint egy ilyen időutazás, hogy olyan, mint hogy egy kicsit a régi énem lenne ott velem. Amúgy szakemberként, hogy látod, mi a legnagyobb kihívása a gyereknevelésbe, és van-e olyan korszak, amitől majd félsz? Említetted, hogy az egyik még dac korszakban van, a másik már dac korszakban van. Az az érdekes, hogy ugye az elején azt képzeltem, főleg amikor ugye ott volt a kisgyerek a kezemben, ráadásul úgy, hogy egyik percből a másikra ugye úgymond anyává váltam, hogy annyira fontosak ezek a külső tényezők, hogy akkor azoktól rémültem meg, hogy de nekem nincs is kicsi ágyam, meg nincs pelenkázó asztalom, meg különben is nincs fürdetőkádam, meg olyan hőmérőm, meg gyümölcsturmixom, és nem tudom milyen dolgaim, amiket ugye a fejemben szerintem minden anya, amikor ugye készül a gyerekvárásra, nem csak lelkileg készül fel, hanem akár, mit tudom én, átrendezi egy kicsit a lakást, megteremtett teret annak a gyereknek, ugye már összehajtogatja előre a kicsi ruhákat, nekünk semmink nem volt gyakorlatilag tényleg. És utána végül Zsolna kapcsán döbbentem rá arra, hogy hát igazából nem is ezek a fontos dolgok, mert hát egy gyereket az ágyon is tisztába lehet tenni, meg a nagykádba is meg lehet fürdetni, meg tudom én, tehát hogy semmi olyan dolog nem kell a gyerekneveléshez rajtad kívül, meg a te érzelmi kiegyensúlyozottságodon kívül. Tehát, hogy az, amitől féltem, az például teljesen nem igazolódott be, meg olyan nem tudom, valahogy olyan spontánul alakult. Tehát nem is volt időm félni, mert annyira gyorsan történt minden, hogy már nem volt időm összerakni a fejembe, hogy mit is kellene féljek. Tehát, tehát a félelem igazából azok kapcsán volt, hogy nincsenek meg ezek a dolgaim. Nincs ruhám. Mivel fogom feltűzni ezt a gyereket legalább, mint hogyha tudod, megfagyna a hidegbe, hogy hol fogom most venni ruhákat, vagy honnan szerezzek ruhát. Aztán minden került, tehát hogy tényleg ezek lényegtelen dolgok. És most már így, ugye akár a fejlődési tényezők kapcsán, most hogy már végig is elméletileg tudom, hogy körülbelül mikre lehet számítani, tehát olyan jó ezt az egész folyamatot látni, tehát hogy nem félek, igazából kíváncsi vagyok, és folyamatosan nézem, meg írom, nagyon sokszor lejegyzetelem, hogy miket mond Lilla, hogy viszonyul helyzetek, és hogy mennyire úgy, tehát hogy sok minden úgy történik, ahogy tényleg meg van írva, és a fejlődéstani korszakok pont úgy követik egymást is, és sok minden például egyáltalán nem. Tehát, hogy módszerek, amik beválnak, akár elméletileg, na azok nagyon sokszor csődöt mondanak, tehát ezt látom saját magamon, hogy igen, tehát hogy elméletben el lehet mondani, ezt így kell csinálni, de mi vannak, hogy a gyakorlatban semmi nem működik. Tehát, és mi van akkor, amikor a gyakorlatban semmi nem működik? Például volt egy nagyon jó jelenet, az IKEA-ban voltunk, és Lilla elment, ugye bekérezkedett oda a játszósarokba, és hát ugye úgy van az egésznek a rendje, hogy akkor van az a kicsi kosár, beteszik a cipőt, kapsz egy pecsétet a kezedre, és amikor lejár az idő, akkor kiveszed a gyereked, és annyi. Csak ugye már 5 perc után Lilla jelentkezett, hogy kell pisikáljon. És hát akkor mondtam, menjünk pisilni, és majd visszajövünk. De Lilla rájött arra, hogy ez nem volt egy jó ötlet, meg ki tudja, hogy egyáltalán vissza fogom-e vinni, vagy nem, megyünk tovább. És akkor elszaladt, szólt a hölgy, ideadta ugye a kicsi kosara, a cipőt, szólt, hogy ha már ideadta ezeket, akkor légy szíves, vegyem ki a gyerekemet a játszótérből, és mindent bevetettem, Lillas, kicsi cicas, megyünk és visszajövünk, semmi nem használt, sem szép szó, sem az fenyet, semmi nem működött. Ráadásul ugye már a hangos bemondóba is bemondta, hogy megkéri az anyukát, hogy szedje össze a gyerekét a játszóházból. Tehát az anyuka, aki a könyveket ír a gyereknevelésben, nem tudja kiszedni a gyerekét a játszóházból. És akkor mondta a nő, hogy bár nem engedik be a szülőket ebbe a térbe, most tesznek velem egy kivételt, menjek be, szedjem ki a gyerekemet, bemegyek, megint hívom, Lilla gyerek ki, tudod, kicsit cica, pisikálunk, visszajövünk, semmi. És bement ráadásul a labdás résznek a legvégébe, tehát hogy be sem tudtam oda menni. És akkor mit csináltam? Hát már végső elkeseredésemben fogtam magam, és beugrottam, de egy hasas beugrottam oda a golyók közé, és amikor így, tehát eleve jól meg is ütöttem magam, mert nem is tudom, miért nem másztam be, miket nekem ugrani. Nem tudom.
mindegy, de el is merültem abba a sok golyóba ráadásul, és láttam azt a csomó röhögő szülőt, aki ugye az üvegablak mögül engem nézett, hogy milyen nagy szaltot produkáltam. És akkor ugye, amikor felállok, és látom, hogy a lányom közben bepisilt, akkor szépen fogtam a pisis lányomat, kimentem, és már röhögtünk egy nagyot az egészen. Tehát igazából szerintem ez használ, amikor már röhögni tudsz a saját hülyeségeiden, hogy már mindent kipróbáltál, már ez sem működött, már az sem működött, és akkor mit tudom én, kezded előről az egészet. Szerintem, hogyha van humorérzéked, meg van önreflexiód, meg egyáltalán az, hogy hiteles tudsz maradni önmagaddal szemben, hogy nem akarsz eljátszani valamit, ami nem vagy. Mert én például teljesen egyetértek azzal, amit Vekerdi Tamás mond, hogy igazából nincs is gyereknevelés, csak együttélés van. Tehát a gyerek úgyis látja, hogy milyen vagy. És nem kell neki egy más képet mutass, hanem azt próbál, tehát hogy mindig kongruens legyél önmagaddal szemben, hogy az legyél, aki vagy, és ez bőven elég. Plusz, hogy mered vállalni a tökéletlenségedet. Ez szerintem egy hatalmas felszabadító erő mindenkinek, hogy nem kell játszani, hogy ő mindig minden helyzetben aztán a legnagyobbat tudja produkálni. Hát a legjobb sztoriink a felsülésekből jönnek, a baklövésekből, meg amikor ki kellett bogozzuk magunkat szituációkban, és ugye ezeket integráltuk a saját élettörténetünkben, szerintem ez a hiteles szülői magatartás. Meg az, hogy elfogad, hogy más vérmérsékletű gyerekek vannak, mindenkinek más a története, mindenkinek, tehát igazából minden gyerekről kellene írni egy könyvet. Egy ilyen megoldások úgy sincsenek, azt te szülőként tudod felfedezni egy nagyon-nagyon hosszú utazáson, és lehet, hogy nagyon sok alvatlan éjszakán, és lehet, hogy nagyon sok krízis meg kudarcon keresztül, hogy mi a használati útmutatója a te gyerekednek. És az nagyon sok konfrontációval is jár, mert nagyon sokszor visszajelzést kapsz, hogy bár megtettél mindent, mégsem úgy működik, ahogy elvárod. A gyereket nem lehet felhúzni így, mint ugye egy ilyen játékot, hogy felhúzod, és akkor körbe fog menni, hanem teljesen mást akar, teljesen mást csinálni, és akkor hogy teszed mindazt úgy, hogy mégis megenged neki az autonómiát, de mégis meghúzd a határokat. Hát ez szerintem egy kemény tréning. Hát a szülővé válásnál keményebb dolgot szerintem nem nagyon tudtak még eddig kitalálni. Tehát hogy azért az keményen fel van adva lecke mindenkinek, ugye? Tehát, hogy már egy kicsi, másfél éves öntörvényű gyerek, az azért tud fejtörést okozni a családtagoknak. Említetted, hogy mennyi álmod és vágyad meg beteljesült. Van-e még olyan, amit elárulnál nekünk? Hát, álmok, vágyok. Igen, van. Igen, sok minden teljesült tényleg. Tehát, hogy mondhatni, hogyha felírtam volna egy ilyen képzeletbeli bakkancslistára, akkor most már ugye a lista végén tartanék. Tehát, hogy most már el kellene kezdjek egy újat írogatni. Tehát, hogy most tényleg azt érzem, hogy minden megvan, ami kell. Tehát, hogy minden pont elég. Van az a mondok, hogy megmásztam 5 hegyet. Tudod, nem tudom, hogyha tudod. Nem, mondja. Egy hegyeset, egy magasat, egy ékeset, egy göröngyöset, és ez nekem pont elég. És most tényleg azon a ponton vagyok, hogy ez így pont elég, minden, ami van. Hogy olyan kerek a világ, hogy úgy jó ebben a világban benne lenni, hogy nem feltétlenül kell most még nem tudom milyen 6 merész dolog teljesüljön ahhoz, hogy jól legyek, mert jól vagyok, és most pont oda érkeztem meg, ahova mindig meg akartam érkezni. Tehát, hogy úgy jól vagyok ezzel is, de hogyha van még álom, talán az egyik, ami már most így elindult, hogy ugye nekem mindig álmom volt. Azt szerintem pont neked meséltem egy régebbi interjú kapcsán, ez a meseterápiás központ, hogy ezt, és ugye akkor felépítek én egy központot, és akkor rájöttem, hogy de most akkor fogjak neki én építkezni, meg pályázzak, meg akkor vezessem a csöveket, vagy úgy körülbelül, ez honnan indul ez az egész, és Bőte Csabával beszélgetve, én mondta azt, hogy minek akarok építeni egy helyet, mikor van 550 millió hely a világon, ahol el lehet menni mesélni, és én miért nem megyek el például a központokba mesélni, és most azon dolgozunk, hogy a Kulcs Egyesület önkénteseivel, hogy beindítsuk ezt az önkéntes mesemondást, hogy legyenek ilyen központok, ahova egy csapat, pont ugye, ahogy a magyarországi meseközpont körül működő önkéntesek teszik, hogy ugye elmennek helyekre, és akkor mesélnek. Csak akkor mindig egy stabil csoport legyen, akik mindig ugyanarra a helyre járnak vissza, ugyanannak a gyerekcsoportnak mesélnek, és talán ez az egyik álom, hogy ez a projekt elkezdjen működni.